órákat zuhanyzol, tégedet nem érdekel. Afrikában kisgyerek bárcsa vízért érdepel. A víz az egy kincs, vigyázz rá, míg még lehet, hogyha meg majd nem lesz, foghatod a fejed. Az egész világon megy az olajszennyezés, az embereknek pénz és az állatoknak szenvedély. Vannak emberek, akik a szomjúságtól sírnának, úgy érzik, hogy egy folyót simán kiinnának. Cigi csikket a Dunába, veled dobálod, nem figyelsz a vízre, pedig minden nap azt használod. A víz az kell, nem tudnál élni nélküle. Mi történik valójában, nem hallja a népfüle. Te csak pazarlod és szennyezed a vizet, az állam meg miattad milliókat fizet. Fel kéne már kelni és segíteni a népen, nem csak állandóan ülni és kockulni a gépen. Az, hogy örökké lesz mit innen, az csak illúzió. Te is mérget iszol, akarodban ott az infúzió. Nézd le a Dunára, haver, már a mocsogtól szürke. Olvas utána mi van, ne csak a géped elé ülj le. Tiszta olaj a tenger, a pingvinek nyakig vannak benne. Senki nem tesz semmit, mert egyedül úgysem menne. Nem vagytok egyedül, mindenkinek kéne csinálni. Az átnak csak magáért kéne végre már kiállni. Évek múlva öltök majd egy szent király is flakonért, mert ma semmi nem értünk van, minden csak a haszonért. Majd aranyárban lesz a víz, akkor majd csak nézd, de mikor nagy baj van, csak akkor kapunk észhez. Szívesen megfürödném, mikor többé már nem lehet. Szívesen innám, mikor anyu boltban vizet nem vehet. Ne csak egy helyben ülj, tegyél te is ellenem. Ma elhiszem, hogy megszokod, de a jövőben még kellene.